definition of how I be ripping rappers, I'm vicious. Equipped with magnificent verbalistic linguistics. I'm not the one to trick with. I'm more explosive than mixing dynamite sticks with nitroglycerin liquid. My figure of speech unleash venomous beasts. I'm a ridiculous creep with vigorous beats. Your clique could be admitting defeat. You get your face punctured like we was sparring, but I was kicking with cleats. Money in my pockets and money in the mattress. Money in the bank and it's money in the stashes. Money on the floor, more money in the attic. Money by the sink and some money in the cabinet. I'm seeing money, I hope y'all got it. Cause I got hundreds just jumping out my wallet. Holla, probably out in your town. Like a plane crash, finna go down. I gotta hustle every corner, everybody, yo. I cover the way I'm collecting coins. You thinking Mario, my brother. Ain't suffering with nothing, get it one way or another. Whether in the studio or run up on a brother. Too many people are content, I'm watching every penny spent. The game got me enemies, as many men as 50 Cent. It ain't a difference between spitting and flipping bricks. Like Diddy and Biggie said, it's all about the Benjamins. Pockets of money in the mattress. Money in the bank and it's money in the stashes. Money on the floor, more money in the attic. Money by the sink and some money in the cabinet. I'm seeing money, I hope y'all got it. Cause I got hundreds just jumping out my wallet. Holla, probably out in your town. Like a plane crash, finna go down. Rajtam biztos átkerült én is Hardi volt. Money in my pockets and money in the mattress. Money in the bank and it's money in the stashes. Money on the floor, more money in the attic. Money by the sink and some money in the cabinet. I'm seeing money, I hope y'all got it. Cause I got hundreds just jumping out my wallet. Holla, probably out in your town. Like a plane crash, finna go down. Lökjél meg újra szerinted. Megkezdődött a suli klik. Suli sok. Na milyen a suli? A kis suliba jár. Borzsos. Vasika. Löktem a kardomat, én ilyen farok, hogy ott lehetek. Na, hogy te itt, az ilyen farokokat nem szeretem, őszintén. Belejöttem. Kell, nem kell, mindegy, viszek ki itt, nincs a szex. Most ő viszek, ez most nincs más. Miért itt alasz kell? Na, hogy? Hoppa. Pattogja úgy, hogy le is esett ez. Jaj, meg nem halok. A répám. az én szerelmem. Na. Most meg enchant, hogy gyerekhez lecsapjuk. Vagy nem. Vagy nem. Na. Menni. Ilyesmi. Ilyesmi. Úgy jó neved van. Szexi a neved, ilyes. Mész innen? Na, ennek már nincs sok HP-ja. Mész innen, te is, takarodás. Vagy itt nem direkt volt. Jó! Mész innen. Úgy. Jaj, pont az utolsónál kell esnem.
Na most játszunk így, én sose játszottam enni. Vagy még lehet, hogy jobban is játszol gyerekek. Szia! Hát mondom, én le is csapom még a végén. Ha az a gyerek nem itt volna, lecsaptam volna. Na. Annyi. Na, azért okosan bőgösd a jobb gyereket, oké? Okay? Hát ez mi volt te? Kapjad be. Na még egy menepet lejátszunk. Úgynevezett. Meg íjjal jössz most, nem tudom. Ismerem az ilyen parasztokat. Na, csá, béke veletek. Ez a videó ennyi lett, most menjünk Jodacraftra. Jodacraft. Ez az én kis warpom, most nem így fogok játszani. Na, ez az én warpom, most két nyisú. Nézzük meg, hány gyerek fog jönni cápa a versenyen. És hát mi ez? Segítsetek. Még ehhez is jön. Ez a Jodacraft, biztos ismeritek, aki ezzel játszik. Ja. Mivel túrjunk? Betúrjuk. Ezek nem tudom, mindjárt a fejekhez is vége. Már csak szabad. Hát nem tudom, a szomszédba is léptettem a lovat. És mondtam. Gyere, akkor szívod így. Mi? Ez berakjuk ezt itt. Nem kell, már húsni kell. Most akkor hívom őket. Mindenki warp, vagy csípa, cápa, játék lesz, merre. Na, ha jönnek a cápa rendezvényre. Itt van a fejpiacon, benézünk ide is, és még tovább is lesz. Jött már egy ember. Hello? Igen, itt a cápa játék, hova mész? Ott van, menj. Hát hova mész? Mariska. Egy ember jön csak. Nem tudod összetudni kis haver. Még egyszer megkérdessük, hanem ennek adom oda azt a élményt. Hol vagy? Ez is elment. Hova szint ez? Ha nem van beálltat, ezt nem hiszem el. Így fogadjunk, hogy lesz van. Ja, ez ott jött egy gyerek. Ez ugyanaz. Nem. Na gyere haver! Itt vagytok, jó van. Oda be. Bújjatok be. Úgy. Adok a ketten fel. Azt az egy csúsz. Mi lesz? Mindent menjen, nem? Na, jött még egy. Nem, hát. De most meg fogom lezárni, várjatok. Egy percet. Azért mondom. Na, gyere onnan ki. Úgy. Na, srácok, 3 vagytok, több ember nincs. Ezen bezárom. Bezárlak ideket. Sok sikert. 3, 2, 1. Go. Csapjunk a lovak közé, gyerekek. Na, és no, figyelj. Aki flyozik, azt már egyből kitiltottam. Ami, amit annak értettek értelmes emberek. Ugye bár. Ezt a warpot én építettem egyedül. Nagyon sok munkám volt. Onnan, gyere le. Picike mutrom. A nyertes ide tépéztem magamhoz. Most olyan fog kapni. Infi, ezt te vagy? Mindegy, gratulál. Köszi. Tisztelt tudok, gyere. Most én hol ide tartom, mert most tudom, ahol zártam ezeket. Olyan megépítem a cápat, mert majd mindjárt fogok csinálni.